Az együttes 2019-ben alakult, bár ezt egy komolyabb háttér munka előzte meg, Üdestova most már 2 éve dolgozunk rajta. Úgy indult az egész, hogy én feljátszottam pár gitártémát, utána pedig a zenekartagok egyesével szépen csatlakoztak. Lerch Péter basszusgitár, Péntek László dobok, Fábri Bence testvérem tapán, szintén egy dob, Gordán Julián gitár és ének, Lele Gergő ének, illetve jó magam gitár és egyéb pengetős hangszerek. Az együttes megalakulásától kezdve nagyon fontos volt számunkra, hogy a dobokat minél jobban kiemeljük, minél erősebb, masszív dobhangzása legyen a számaiknak, és így a tapánra esett a választásunk, mivel hogy egy rendkívül erős, masszív és egy teret töltő hangzása van. Maga a hangszer közép-kelet eredetű, de gyakran használják a Balkánon is, de leginkább Azerbajdzsánban, Törökországban, Örményországban használják. Na, az viszont egy másik dolog, hogy a tapanon meg kellett tanulni játszani, úgyhogy mivel korábbi együttesemben derbukáztam, illetve az ütőhangszerek közel állnak hozzám, így hát végül én lettem a tapanos az együttesben. Úgyhogy hát meg kellett tanulni, elmentem Orci Gézához, aki a Vágtázó Csodaszarvasnak a tapanosa, hogy akkor mégiscsak hogy és mind kell ezen játszani, ne keverjem a humuszt a hamasszal, úgyhogy hát őszintén szólva az ember rászánja az időt és energiát, akkor előbb-utóbb kihozza belőle azt, amit szeretne. Úgyhogy most már úgy érezzük, hogy az, ami ki kell, hogy jöjjön ebből a hangszerből a zenénkben, az ki is jön. A műfaj az rock metal, ezen belül is, mivel hogy népi hangszerek is vannak benne, így egy ilyen érdekes világ. Benne van ez a nyugati keménység, és benne van ez a keleti dallamvilág is. A magyar egy ázsiai nép, a magyar népzene is igencsak hordoz ilyen stílusjegyeket, ezt ötvözzük benne, de igazából csak fűszerként szerepel a zenénkben. Tehát ha a zenekar magának a felállása az egy standard rock zenekarhoz hasonlít, annyi különbséggel, hogy van egy plusz dob, mivel a ritmusok különösen kiemelten fontosak számunkra. Ezen felül a lemezeken, a stúdiófelvételeken megjelennek ilyen hangszerek, mint a koboz, dutár, ciszter, ilyen-olyan fúvós hangszerek, népi fúvós hangszerek, gardon is, úgyhogy felhasználjuk azt, amivel az őseink is zenéltek. Nagyon fontos számunkra az, hogy minden egyes számunk erőt, pozitív energiát sugározzon, és minden egyes szövegnél figyelünk arra, hogy a hallgató miután meghallgatja számunkat valami plusszal, valami többel távozzon, mint mielőtt belehallgatott volna. Úgyhogy egy ilyen töltő egységként tekintünk a zenénkre. Szoktuk is mondani, hogy az erős, masszív dob az, ami először is ritmusra veri a szívet, illetve beindítja a keringést, aztán a gitárriffek azok, amik egy ilyen pesdítő, élénkítőként átszalad a szervezeten, illetve aztán hogy a szövegek pedig azok, amik az elmét, illetve a hozzáállást a dolgokhoz megfelelő irányba tereli. Mondjuk lehet, hogy ez valamilyen szinten azért ellentmond a klasszikus metal tematikának, ami általában valami destruktív, dühött fájdalmat szeretne kifejezni, de mi ennek igazából pont az ellentétje vagyunk. Lehetne így mondani, hogy adjuk össze minden ilyen destruktív fájdalmat és dühöt, tegyük abszolút értékbe, exponenciáljuk fel az egekbe, és ott megtaláljuk a zavarnak a mondani valóját. A zenekar 50%-a az határon túli magyar, délvidéki magyarok vagyunk, és úgy gondolom, hogy a küldetése a zenénknek az, hogy a nyugat és a kelet jobban egymásra találjon a zenénken keresztül. A magyaroknak szerintem a múltjuk révén eleve van egy ilyen szerepük, és ezt mi pedig a zenénkkel szeretnénk segíteni. Hát ez egy felemelő érzés volt, ugye ez szerintem minden együttesnek az életében, ez egy nagy dolog, mikor az első videó megjelenik. Emlékszem, hogy pont a második klip forgatási napjára esett az első videónknak a megjelenése,
Úgyhogy emlékszem, hogy akkor megszakítottuk a forgatást, és hát összegyűltünk, nyilván előkerült a pálinka, kocintottunk, mindenki megölelte egymást, aztán folytattuk a munkát és befejeztük a második videó leforgatását. Uh, 2020-21 az szerintem mindenféleképpen, hogyha épp nem egy szörnyű gazdasági válságban fogunk szenvedni, úgy Európa szinten, meg úgy világszinten, akkor biztosan egy iszonyatos koronavírus afterparty lesz a világban, ahol remélem, hogy mi is majd a megfelelő szeleteket ki fogjuk ebből a tortából vágni. Ugye ki fogunk jönni még több zenével, még több videoklippel, remélem, hogy minél hamarabb készen lesz az egész lemez, és aztán pedig élőben is át tudjuk vinni azt az energiát, amit a mikrofonokon keresztül a digitális felvételbe belebírunk juttatni. Igen, ez érdekes, mert ahogy haladtunk a számoknak az írásával, ahogy vettük fel a számokat, aztán indultak a videóknak a forgatásai, úgy épült ki maga az infrastruktúra és az együttes körül. Úgyhogy igazából a klasszikus szociális médián megtaláltak bennünket, Facebook, Instagram, illetve van YouTube csatornánk is, meg mostanapokban épül ki épp a Twitter oldalunk. Ezen kívül van Patreon oldalunk is, ami nem tudom mennyire közismert, ott is lehet az együttest támogatni, feliratkozni és támogatni az együttest. Az azért különleges, mert kizárólagos jogosultságokat ad, tehát csak exkluzív tartalmakat osztunk ott meg, amit egyébként más szociális platformon nem szoktunk, illetve egy külön chat alkalmazási felületet is biztosítunk, ahol lehet az együttessel dumálni, beszélgetni.